Kíváncsi vagyok, mit mondanak a Fidesznél. Értékeled ezt a magas részvételi adatot? Én örülök neki, két okból örülök, mert a magas részvétel az általában nekünk szokott kedvezni. Minden korábbi választásra, ha visszaemlékszem, és javaslom másnak is, hogy tegye meg. Emlékezzen rá vissza, nagyon nagy a riadalom napközben, hogy hú, hát mennyien elmentek, szóval micsoda részvétel van, és utána mindig óriási nagy győzelem lett belőle. Tehát Már a választásra jogosultak 74,23%-a járult az urnákhoz. Na mit jelent ez, Balázs? Ez azt jelenti, hogy valószínűleg egy jó estének nézünk elébe. Ugye 2 nappal ezelőtt jött ki talán az amerikai kutatás, ami nagyjából hasonló részvétellel számolt, tehát az alapján egyébként a Fidesz számára kedvező forgatókönyv valósult meg. a Fidesznek van egy szemmel észrevehető többsége, előnye. Jól látszik, Orbán Viktor most megmozgatta országjárásával, nyilatkozataival azokat is, akik hisznek benne, bíznak benne. Szakmaiatlan mandátumbecslés az egyik Tiszapárthoz közel álló közvéleménykutató, és eszembe sok mindent elmond arról a felületről. Ukrán barát kormányt akartok és el akarjátok vinni a magyarok pénzét Ukrajnába, ez az igazság! Itt, amíg én bent ültem, 6 vékát hallottunk, abból 5-ből én győzelemmel számoltam. És persze várhatunk még, tehát hogy természetesen türelem, nem kell kapkodni, de nem néz ki jól. 15%-os feldolgozottságnál a Tisza 89 egyéni mandátumra számíthat, és 16-ra mindösszesen a Fidesz. Fájdalmas, de egyértelmű, a kormányzás felelősségét és lehetőségét nem tudták. Van valami a néplélekben történt, amit mi nem vettünk észre. Hajrá, Tisza! Van egy remek ötletem. Menjenek maguk a picsába, jó? Jaj, a